Túl sok rendszer, túl sok Excel. A tudásátadás megvan, a gyakorlati bizonyítás elveszik. Itt a váltás ideje. A Skillout-ban percek alatt kész a tananyag, SOP, videó, SCORM, élő webinár, egy tanulási útvonalban. A tudás megosztása sosem volt ennyire rugalmas. A tudás csak akkor érték, ha működik a terepen. Jelölj ki on-the-job feladatokat, a vezető pedig mobilon értékel, azonnal, a munka közben. Nincs több elveszett papír. A vizsgák és riportok egy kattintásra auditkészek. A Skillmetrics megmutatja, ki kompetens, ki hol tart. Mérhető minőség, bizonyított megfelelés. Tudásból teljesítmény, egyszerűen. Kevesebb hiba, gyorsabb betanítás, átlátható felelősség. Kérj demót ma, és tedd mérhetővé a képzés megtérülését. Learn it, do it, prove it. Auditors love it.